Szép jó reggelt! Itt egy újabb nap, körülbelül egy ilyen 9-10 óra között van. És realizáltam igazából, hogy nincs itthon kávé, és hogy most igazából leugrok a Lidlbe, teszek ott egy kört. És folytatom a dolgokat, igazából tegnap elég jól haladtam, amit elterveztem. Sikerült beszélnem a Vodafonnal is, illetve a Jettellel is, hogy hogyan lehetne mondani a csomagjainkat, ezt meg lehet tenni majd külföldről is. Egyébként igen, de a Vodafone esetében vissza kell küldenünk ugye a dobozt a routerrel, meg ilyesmi, úgyhogy ezt mindenképpen előtte majd el kell intézni. Egyedül, amit még szerettem volna tegnap is nem tettem meg, azok a ruháknak a lefényképezése, amelyeket mondjuk Vinted-re vagy egyéb oldalakra fel szeretnék tölteni. Szóval, hogy az sem maradjon ki, én szerintem azzal fogom elkezdeni a mai reggelt, ezután a kávé után. És igen, a kávéhoz visszatérve, hogy én nem vagyok az a nagy... Tehát, hogy általában minden reggel szoktam kávézni, de hogyha mondjuk nincs kávé, vagy szoktam úgy is érezni mondjuk, hogy nem kívánok kávét, akkor nyilván nem iszok. De most úgy ébredtem fel, hogy szükségem van, úgyhogy ezt most gyorsan aldiszok egyet, és akkor utána pedig majd folytatom. Hát ez gyors volt. Tovább tart feljönni ezen a lépcsőn, mint megvenni a kávét, de gyalog kell feljönni mindig a harmadikra. Amivel igazából konkrétan nincsen problémám, mert úgy fogom fel, mintha mindig edzenék egy kicsit. Mondjuk amikor már 5-szörre mászom meg egy nap, az nem vicces, de megszokható egy másfél év után főleg. Sőt az előző, nem az előző, de az előtti lakásom is pont a harmadikon volt, és ott sem volt lift, úgyhogy ez már gyerekjáték. Ennek éppen meetingje van. Úgyhogy megpróbálok elvonulni a másik szobába, egy kicsit fényképezgetni, meg ilyesmi. De előtte csinálok egy kávét. Szóval, hogy... Igen? Szia! Szóval, hogy ja, megittam ezt a kávét, és még a kedvem is sokkal jobb lett. Érzem magamba a cheat és az energiát. Úgyhogy gyorsan összepakolom az ágyat, mert még azt nem tettem meg a mai nap folyamán. Így gyorsan összerakodok itt, ami a földön van, mert a ruhák része azokat fel fogom tölteni. Ezeket nem tudom. És ne kérdezzétek, hogy mit keres itt egy bolta. Én nem tudom, hogy ez hogy került a hálóba. Én ide nem hoztam, úgyhogy passz. Szóval a terv az, hogy ezt a cuccokat ide eltolom oldalra, és akkor beteszem ezt a ruha inast, az a neve, ugye? Beteszem ide a sarokba, és akkor onnan a hátulról érkezik is fény, és akkor onnan is képeket tudok csinálni mondjuk így a nadrágokról, meg az egyes dolgokról, amiket le akarok fotózni. Illetve van még ez a matrac itt, ez egy ilyen jóga matrac, és hát ettől is meg fogunk válni sajnos. Az a baj, hogy nagyon szívesen vinnénk magunkkal, de nagyon nagy. És ami miatt a legszomorúbb vagyok, az ez itt. Ez egy hatalmas, ilyen puha, erre a kettes ágyra takaró, vagy na, szóval tudjátok. Ilyen plétszerűség, és ez így ilyen hatalmas nagy, erre a kettes ágyra van. Úgyhogy hát sajnos ettől is meg kell válnunk. Igazából az a legfurább nekem, hogy én nagyon ragaszkodó típus vagyok, ilyen kis apró dolgokhoz is. Például, hogyha valakitől kapok egy apróságot, akkor nekem az megvan, el van általában téve. Ilyen volt egy topcsoly kupak, vagy egy sima zipzár, ami mondjuk leesett valahonnan, vagy egy gomb, akkor ezek nekem így megvannak, tudom, hogy milyen emlékhez kötöm ezeket a dolgokat, és akkor ezeket így őrizgetem. Van egy ilyen kis dobozom lényegében, amiben ezek a kis dolgok benne vannak, és hát ezeket például nem fogom kidobni valószínűleg már soha. Nem olyan sok dolog, de szeretem ezeket, így nem tudom. Annyira kötődök azokhoz az emlékekhez, hogy ez így hozzám nőttek és velem is maradnak. Ja, na jó, menjünk. Kicsit összerakodok itt, és akkor gyorsan fotózunk, utána pedig szerintem csinálok gyorsan egy tésztát. Úgyhogy, ja. Utcu.
ki. Hát szerintem innen csinálok egy pár fotót majd. Csak jó lesz. Mindegy, nem fogom túl gondolni, igazából az a lényeg, hogy gyorsan csináljak egy pár fotót róla. Ezekről a cuccokról, aztán és biztos, hogy valakinek ez kell majd. Én meg foglalkozok vele, na mindegy. Most egyelőre ennyi. Gyorsan fotózok egy párat, és akkor megyek, csinálok valami kaját. Fotóztam azokat igazából, amiket szerettem volna. Nem az összeset, egy párat azért félretettem, de a nagyját azt lefotóztam. És most pedig csinálok gyorsan valamilyen, hát szerintem tésztaételt fogok csinálni, mert az a leggyorsabb, mert orvoshoz fogok menni délután. Vettem valamelyik nap ilyen fűszerezett paradicsomlevet, és így megittem belőle egy-két alkalommal egy kicsit, és amúgy nekem nagyon ízlik így is, de most azt gondoltam, hogy a legegyszerűbb, hogy veszek hozzá egy fuszili tésztát, és akkor ezzel a szósszal, meg sajta, meg ez, amit az előbb, amikor csináltam a szendvicset, ezt anyukám csinálta ilyen sült paradicsom krém szósz, nem tudom, valami ilyesmi. Úgyhogy ezt is fogok tenni a tésztára, sajta, és utána a lényegében én szerintem gyorsan zuhanyzok egyet, és majd el is fogok indulni. Minden bele van cuccal, úgyhogy most itt találtam magamnak egy kis helyet, ahol most leülök és kajázok. Amúgy végtelenül egyszerű, de nagyon szeretem a paradicsomos tésztát. Tudok főzni, és szoktam is azért ennél bonyolultabbakat is, de azért ez király. Kaja után körülbelül 5 perccel realizáltam, hogy van egy ilyen 15-20 percem, hogy elinduljak, úgyhogy most már úton vagyok. Igazából nincs messze, úgyhogy no para. Remélem, hogy gyorsan túl leszek rajta, aztán jöhetek haza folytatni. Mert igazából a mai nap este van még időnk, vagyis a mai nap, ugye holnap reggel pedig már utazunk, úgyhogy ja, van bőven mit csinálni. Közben végeztem, most már éppen megyek megint fel, és az jutott eszembe, hogy hiába van még 14 nap a költözésig, ez az utolsó péntek, amit igazából itt fogunk tölteni, mert jövő héten szombaton jövünk haza, és a következő pénteken pedig adjuk már át a lakást, szóval ja, így durva belegondolni, hiába van még 14 nap, de már ez az utolsó péntek itt. Ángel dolgozott, és közben én elkezdtem itt kicsit összepakolászni, úgyhogy most egész jó állapotok uralkodnak ebbe a lakásba. Most nem azt mondom, hogy a legnagyobb rend van itt mindenhol, de például itt a szobában már egész rend van. Itt a nappali van még ugye, ami nagyon-nagyon-nagyon tele volt minden cucca. Itt is egész jól összeszedtük, szerintem meg elrendeztük a dolgokat. Úgyhogy most igazából annak volt az apropója ez, hogy most itt összeszedtük a dolgokat, mert két ismerősünk fog átjönni hazánk, úgyhogy szeretünk volna egy kis helyet csinálni itt a lakásba. Ja, körülbelül egy ilyen 1 órán belül fognak megérkezni, úgyhogy szerintem valamit csinálok, valamilyen, nem tudom, mini szendvicseket, egy harapásos szendvicseket, vagy nem tudom, lehet, hogy csak lemegyek az Aldiba és veszek valami snacket. De úgyhogy nem tudom, hogy most mennyi időm lesz majd még a nap hátralévő részében vlogolni. Szerintem majd még egyszer-kétszer azért így bejelentkezek, mert itt tegnapiból tanulva azért több videót kéne itt csinálnom egy nap, meg több beszélős részt kéne felvennem, mert az, hogy tök jó, hogy felveszek vágóképeket, meg ilyesmi, de bazionalmas lehet szerintem. Úgyhogy, ja, amit már egyébként szerettem volna még beiktatni, az lett volna, hogy a telefonomról átimportálom a videókat, amiket most az elmúlt másfél napban készítettem, és elkezdtem volna a Premiere Pro-ba egy projektet, és megnézni, hogy működik, tudom-e vágni, importálhatóak a fájlok, mert ugye azért nem egyszerű, mert nem Mac-en van, hanem Windows-os gépen van, és így nem olyan egyszerű egyébként átimportálni az összes fájlt ugyanolyan minőségben, ahogy felvette a telefon. Úgyhogy ja, ma is egy egész produktív nap volt. Egész sok mindent sikerült megoldani, amit szerettem, vagy szerettünk volna. Én szerintem lemegyek a boltba, és megteszem harmadjára, vagy negyedjére ugyanezt a lefelmenetelt. Egy kicsit változott a terv. Mielőtt megjelennének a többiek,
lemegyünk együtt, és nem csak az Aldiban megyünk, hanem fogunk egy kicsit pokémonozni. Ja, Pokémonról még nem beszéltem. De majd holnap beszélek róla. Nem egy ennyire jelentős, de az én hát mindennapjaim része a Pokémon Go, szóval minden nap játszok, minden nap sétálok, minden nap megyünk erre-arra, emiatt minden eventben részt veszünk, szóval egyébként napi szinten játszom a játékot. És ja, ezért is döntöttünk úgy, hogy lemegyünk. Játszunk egy ilyen 15 perces menetet, ahogy szoktuk, közben elmegyünk az Aldiba, benézünk a kínaiba, és akkor együtt visszajövünk, és akkor várjuk a többieket. Úgyhogy ennyi változás történt így az egészben. Are you excited to go down to play Pokémon Go? Yes, I am. I haven't spoken about Pokémon Go yet. Oh wow, that's And I was like, oh my god, I have to tell you something guys, that I play everyday Pokémon Go. Jó, ahhoz képest, hogy csak 3 percre indultunk, na jó, nem 3, de ahhoz képest, hogy csak mondjuk 15 percre indultunk le, elhúzódott, szerintem többet voltunk, mint lent egy kb. Egy ilyen 40 percet, de vettünk holnapra pár dolgot, ezt például a repülő út előtt fogjuk megenni. Azt hiszem körülbelül ilyen 6-ra reptéren kell már lennünk, úgyhogy vettünk mini bureket. Nem tudom, hogy találkozhatok-e vele már az Aldiba, de nagyon-nagyon jó. Most akciós volt 130 forint, kell lenni jobb. Nem. Ugyanúgy az Aldiban. Egyébként, hogyha az Aldi nem lenne mellettem, én nem járnék annyit az Aldiba. Nekem a Lidl a kedvencem, de lényegtelen. A Doritos eddig nem találtunk sehol, és most találtunk már körülbelül egy pár hete ugyanúgy az Aldiba Doritos, úgyhogy azóta azt veszük. Mondhatni azt, hogy készen állunk a holnapi napra, be vagyunk pakolva, a kaját megvettük így, a vacsora is megvan, most már csak ismerősöket fogunk várni, és egy kicsit szórakozni fogunk, úgyhogy ja, valószínűleg egyébként hamarabb fogunk ágyba kerülni, szerintem egy ilyen éjfél körül, mármint az hamarnak számít nekünk, és ja, utána pedig akkor reggel szerintem 4 körül majd ébredünk és indulunk a reptérre, de ezt majd holnap reggel dokumentálom. Hello! 3 óra van szerintem pontosan, most fogunk már indulni, vagyis hagyjuk el a házat, körülbelül ilyen nem 3:20 lesz. 2 óra 50-kor ébredtünk, de akkor még nem volt merszem bekapcsolni ezt a kamerát. Egy fokkal most már jobb a fejem is, úgyhogy ja, gyorsan csináltam egy kávét. Elkészítettük már ide a bőröndöket. Ja, úgyhogy utolsó simítások, hagyjuk el a lakást. Na, sikerült lehurcibálnunk mindent. Úgyhogy most várunk a taxira, ami elvisz minket a Deákra, és akkor a Deákról pedig megyünk a reptéri busszal a reptérre. Wow. Ja, úgyhogy most megvárjuk a taxit, és indulunk a Deákra. Van egy pár cuccunk azért, na.